Valaki ballag a szélben, lehúnyt szemmel jár. Valaki attól félek, elveszett. Valaki hallgat az ében, a szavak is elhagyták. Temetik holnapját, de én ott leszek, ott veled. Földre szálló angyalod, ki új csodákkal tér hozzád. Láthatod, én nem vagyok, de lángot én is gyújthatok, hogy bánatodnak épp boltján felragyogjon csillagod. Csak állj mellé. Köszöntelek benneteket, köszöntjük Önöket három miskolci demokratikus párt sajtótájékoztatóján, Magyar Szocialista Párt, a Demokratikus Koalíció és az Együtt miskolci szervezetének sajtótájékoztatóján. Most mi itt élünk ebben a városban, és azt látjuk napról napra, hogy ez a 4 év a város történetében semmi pozitív fejleményt nem hozott. Az a csapat, aki a várost irányította Tüze Ákos vezetésével, bebizonyította, hogy nem képes működtetni a várost, bebizonyította azt, hogy nem képes fejleszteni a várost, ezért októberben az önkormányzati választáson változásra van szükség. Mi ezt a változást képviseljük. Természetesen, hogy ez a változás bekövetkezzen, ehhez jó csapatra, jó képviselőjelöltekre van szükség. Mai napon a három demokratikus párt ünnepélyesen bejelenti Önöknek, hogy Miskolcon az a megállapodás, amely Tüze Ákos leváltásához szükséges, megszületett. Mind a három párt úgy döntött, hogy a miskolci 20 választókerületbe közös képviselőjelölteket indít. Mögöttem felsorakozott az a csapat, aki képes arra, hogy ősszel változást hozzon, képes arra, hogy működtesse és fejleszte ezt a várost. Most pedig a csapatot szeretnénk bemutatni Önöknek. Az egyes önkormányzati körzetben a három párt közös képviselőjelöltje Zabecki Tibor, aki itt áll mögöttem. Tibor 30 éves nőtlen munkavezetőként dolgozik, és 23 éve Selyemvéten lakik. A 2. számú körzetben a közös jelöltünk, Tóth László úr, szintén itt áll mögöttem, 60 éves nyugdíjas, több mint 30 évet a vállalkozói szférában dolgozott. 3. körzetben, Helyőcsaba térségében a közös jelöltünk, Varga Béla, 56 éves, aki a Helyőcsabai Fiatalok Közhasznú Egyesületének az elnöke, a Miskolc Helyőcsabai Polgárőr Egyesület alapító tagja. 4. körzet, Tapolca-Görömböly, Szalainé Pomola Andrea, aki házas, méltó közgazdász, statisztikus tanár, tőzsgyökeres miskolci és 1995 óta Tapolcán él. 5. számú körzetben a közös jelöltünk, Földesi Norbert, 34 éves pedagógus, havasi önkormányzati képviselő. 6. számú körzetben közös jelöltünk Varga Gergő, 32 éves közösségszervező, havasi önkormányzati képviselő. És a 2. számú körzetben közös jelöltünk Fodor Zoltán, 59 éves nős, karbantartási főmunkatárs és havasi önkormányzati képviselő. Most pedig a folytatásra átadom a szót a Demokratikus Koalíció elnökének, dr. Tompa Sándor. Köszönöm szépen, én is szeretettel köszöntöm Önöket. A 8-as számú önkormányzati választókörzetben közös jelöltnek ajánljuk dr. Marton Gábor, 67 éves nős gépészmérnök, címzetes egyetemi docenset, aki a Miskolci Lokálpatrióta Egyesület elnökségi tagja, nincs jelen szabadsága miatt, de egy korábbi sajtótájékoztatónak Gáborral megismerkedhetett a miskolci közvélemény. 9-es számú önkormányzati választókerületben dr. Mokrai Mihály, 48 éves nős, tőkepiaci és bank szakjogász önkormányzati képviselő a közös jelöltünk. A 10-es számú önkormányzati választókerületben Debreceni József, 59 éves nős, politikai közíró, 94 és 2006 között a Miskolci Egyetem adjunktusa, 2007 óta Miskolci lakos a közös jelölt. A 11-es számú önkormányzati választókörzetben Mihály Helga, egyetemi adjunktus, Borsod-Abaúj-Zentén megyei önkormányzat tagja, a Gyermekbarátok Miskolci szervezet
Gábor, aki 37 éves, egy gyermek édesapja, magyar nyelv és irodalomszakos középiskolai tanár, elkötelezett városépítőt ajánljuk a miskolciak figyelmében. 13-as számú önkormányzati választókerületben Vitkóczi Emese, a közös jelölt, 7 gyermek édesanyja, lakberendező tanár. És a 14-es számú önkormányzati választókerületben dr. Szobonya Tamás, 46 éves nős, jogász, és Miskolcia közös jelölt. Megkérem Iván Tamás a következő választókerületekben a jelölteket mutassa meg. Tisztelettel köszöntöm én is önöket az Együttmód Szakváltók Pártja helyi szervezete nevében. A 15-ös választási körzetben közös jelöltünk Szihalmi Péter, 37 éves, házas, elektroműszerész, művezető, jelenteni nem tudott szabadsága miatt. 16-os választási körzetben önkormányzati jelöltként, közös önkormányzati jelöltként Solymosi Árvádot jelöljük, 29 éves tanár, kamarazene művész, több hazai és nemzetközi kulturális és művészeti szervezet tagja, tisztségviselője. 17-es önkormányzati kerületben szintén nem tud jelen lenni, közös jelöltünk Bazin Géza, 47 éves, házas, perecesi önkormányzati képviselő jelenleg is. 18-as önkormányzati választási kerületben Varga Andrea, szociológus, ismerten DVTK szurkoló, 5 ciklus óta önkormányzati képviselő Miskolcon. 20-as számú önkormányzati választókerület közös jelöltje Tóth Gábor, 53 éves házas, DVTK Sportegyesület alapító tagja. Átadnám a szót vissza Dr. Simon Gábor. Köszönöm, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Dr. Varga László országgyűlési képviselő bejelentés kívánok. Köszönöm szépen a lehetőséget, szép napot kívánok én is mindenkinek. Örülök, hogy itt lehetek ezen a fontos napon, hiszen látható, hogy itt áll mögöttem egy csapat. Készen áll egy csapat. A csapatnak van egy olyan polgármester jelöltje, aki egy igazi miskolci, aki rendet tud tenni, aki nagyon sokat tud tenni majd azért, hogy ez a város fejlődjön. Pásztor Albert, akit én is támogatok ebben a küzdelmében, mert hiszem, hogy ő is, és a csapat is egy együttműködésre kész csapat a város érdekében, hiszen együttműködésre van szükség azért, hogy ez e fölött a város fölött újra kisüssön a nap. Nagyon sokszor elmondtuk azt, hogy hát nagyon leszerepelt többször az elmúlt 4 évben Miskolc országos pályázatokon, európai uniós pályázatokon. Nagyon sokszor előfordult, hogy kerek szám volt sajnos az, amit Miskolc el tudott hozni. Ez a nulla volt sajnos. És hát a 2014-es költségvetés volt az, amiben hát apró forrásokat bizonyos városi célokra láthattunk, igaz csak részleges forrásokat. És hát ezekben a napokban fölröppent annak a híre, hogy ezek a források sem állnak majd ott esetben rendelkezésre, hiszen zárolást jelentett be a nemzetgazdasági miniszter. Úgyhogy ennek a csapatnak a segítőjeként, egyik tagjaként azt tudom mondani, hogy írásban kérdezni fogom Varga Mihályt arról, hogy pontosan hogy érintik ezek az zárulások a Miskolccal kapcsolatos sorokat a költségvetésben, mert nem lehet az, hogy a Miskolc ilyen rosszul szerepelt sajnos pályázatokon az elmúlt 4 évben, még ezzel együtt a költségvetésben rendelkezésre álló sorokat is elvegyék a városunktól. Azt tudom mondani, hogy itt ezen a helyen olyan emberek állnak, akik ilyet nem hagynának, és nem is fognak majd hagyni, hogyha megválasztják őket. Köszönöm szépen, visszaadnám most a szót először Simon Gábornak. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, úgy, hogy önök már tudják, demokratikus miskolci pártok dr. Pásztor Albert független polgármester jelöltet támogatják az önkormányzati választásokon. Mögöttem álló csapat, a 20 képviselőjelölt elszállt abba, hogy Pásztor Albert várospolitikai programját megvalósítsa. Most átadom a szót közös polgármester jelöltnek, dr. Pásztor Albert. Köszönöm a pártok támogatását. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, meggyőződésem, hogy nincs még egy olyan nagyváros Magyarországon,
amely annyira vágyna a sikerre, mint Miskolc. Hiszem, hogy Miskolc megérdemli a sikert, mert megszenvedett érte. Nyitott, modern, toleráns és vendégszerető várost szeretnénk építeni. Olyan Miskolcért dolgozunk, amely minden lakójának lehetőséget és nyugalmat biztosít. De ha kell, kemény kézzel fellépünk a gátlástalanokkal szemben. Köszönöm a pártok jelöltjeinek támogatását. Velük mindannyian egyetértünk abban, hogy Miskolcot vissza kell adni a miskolciaknak. Aki Miskolcot mellettem akarja szolgálni, azoknak sokkal többet kell tennie, mint másoknak. Erről szeretnék most néhány szót szólni a képviselőjelölteknek. Először. A miskolciakat csak becsülettel és tisztességgel lehet jól szolgálni. Magamat beleértve mindenkitől elvárom, hogy írásban nyilatkozzon előre arról, hogy rokonai, hozzátartozói Miskolc város költségvetésének terhére semmilyen előnyt nem bevezhetnek, érdekükben ki és eljárni tilos. Magamat beleértve mindenkitől elvárom, hogy a megválasztás után azonnal nyilatkozzon a sajtó nyilvánossága előtt vagyoni helyzetéről, és ezt minden évben egyszer ismételje meg. Másodszor, egy hiteles, támogatásra méltó városprogram csak a miskolci emberek javaslataira épülhet. Éppen ezért elindítom a városkonzultációt. Az önök segítségével és közreműködésével szeretnék eljutni Miskolcon mindenkihez. Végig fogom járni, látogatni mind a 20 miskolci önkormányzati választókerületet. Harmadszor. A miskolci lokálpatrióták kezdeményezését támogatom. Ezért a városkonzultáció során gyűjtünk támogatókat arra is, hogy egy olyan ciklusokon átívelő Miskolc alkotmányt fogadjanak el a megyeszékhely polgárai, politikai és civil szereplői, mely kötelező érvényű dokumentum lesz a mindenkori városvezetés számára. A stabilitást, fejlődést megalapozó zsinórmérték az egész város alapokmánya lesz. Köszönöm a civilek, a lokálpatrióták és a sok miskolci magánember támogatását. Ígérem, vissza fogom adni a város kulcsát a kezükbe. Tisztelt támogatóim a városban! Kedves barátaim, ismerősök, akik hisznek bennem, volt kollégák, akik mellettem álltak, jelöltársaim, akik velem vagytok. Indulunk. Miskolcért újra szolgálatra jelentkezem. Köszönöm szépen! Tisztelt Hölgyeim és Uraim!